for this, you crazy mother. Sziasztok, skacok! Szívélyes nagy üdvözlettel köszöntök mindenkit itt újra a YouTube csatornámon. Belekezdünk ezúttal egy szerintem nagyon izgalmas minisorozatba, ugyanis ha már az előző videókkal eljutottunk a vintage-ig és kicsit bele is ástuk abba magunkat, hogy a vintage az mitől szép és milyen előnyei vannak és milyen részletekből áll össze, akkor én már úgy gondoltam, hogy ássuk bele egy picit még jobban magunkat. Úgyhogy ebben a videósorozatban elhozom nektek a 90-es évek legmenőbb, mára már elfeledett márkáit, amiket innen szemlélve joggal nevezhetünk egytől egyig vintage-nek. Ezek közt a márkák közt lesz pár olyan, amit már a szakavatottabb nézőim valószínűleg ismerni fognak, de szerintem még számukra is fogok tudni szolgálni pár izgalmas újdonsággal, úgyhogy vágjunk bele, ebben az első részben a Salem Sportswear lesz a fókuszban. Ez a brand igazából a 80-as évek második felében, a 80-as évek végén és a 90-es évek elején ért föl igazán a csúcsra. Mi sem jelzi ezt jobban, mint hogy 93-ban a Fruit of the Loom, akkor már cégcsoport 136 millió dollárért vásárolta meg. Most mondhatnám azt, hogy aki a 80-as évek végén vagy a 90-es évek elején követte az amerikai major sportokat, az tuti, hogy birtokolt legalább egy Salem Sportswear pólót, de ezt akkor tudnám teljesen nyugodt szívvel állítani, hogyha az USA-ban élnénk jelen pillanatban és amerikai állampolgárok lennénk, ugyanis ez a cég leginkább ott aratott ebben az időszakban, és ez így, ahogy elmondtam, ez biztosan igaz kb. Az összes amerikaira, hogy abban az időszakban annyira pörgött ez a márka, hogy tényleg mindenkinek a szekrényében volt belőle egy-két darab, és nagyon nehéz volt nem belefutni abban az időszakban. Ha nagyon röviden össze kéne foglalnom és meg kéne fogalmaznom azt, hogy mitől volt ekkora durranás ott abban az időszakban a Salem, akkor azt mondanám, hogy teljesen újszerűek voltak azon a piacon. Abban az időszakban az összes bármilyen sportszergyártó cég, vagy azok a cégek, akik rendelkeztek NBA vagy más Major League licenszekkel, azok mind csapatlogókkal operáltak. Ugye a régi legtöbb vintage pólón látjátok, hogy kirobban a Suns logó, meg szétesik a palánk és ráesik a Bulls logóra, szóval hogy mindenki igazából a csapatokkal operált, pedig abban az időszakban is már elképesztően fajsúlyosak voltak maguk a játékosok, ezek a sportikonok, mit tudom én, például Larry Bird, Michael Jordan, Magic Johnson, Dominic Wilkins, stb. És akkoriban még senki nem operált azzal, hogy játékosokat tett volna effektív pólókra, ahogy mondtam, mindenki a csapat logókra fókuszált leginkább. És akkoriban kezdődött el az a folyamat David Sternnek a hatására részben egyébként, hogy elkezdett a liga az ikonjaira, a játékosaira, a franchise playereire olyan reflektorfényt rakni, amivel mára ugye teljesen átnéződött az egész ligának a szerepe, és csomóan azért követünk, meg azért szeretünk bizonyos csapatokat, mert ott játszik egy számunkra szimpatikus játékos. Na ez akkor a 80-as évek végén és a 90-es évek elején kezdődött el a ligában, és a Salem Sportswear volt az első brand ever, aki effektív játékosok arcait rakta pólókra, és ez hatalmasat durrant akkor. Ugyanis nem akárhogy csinálták ezt, karikatúrákat készítettek a játékosokról, és vicces szövegekkel látták el a pólókat. Nyilván a karikatúrák önmagában is mókásak voltak, önmagukban is szívesen vették fel az emberek őket, nem beszélve arról, hogy mindenki ahonnan származott, volt egy számára szimpatikus ikon, akit hát nagyon szívesen viselt pólón. Azért is mondtam azt, hogy kicsit bevonták a képzőművészetet, mert folyamatosan bővítették azoknak a művészeknek a listáját, akikkel dolgoztak, akkor a hype lett hirtelen körülöttük pár év alatt, hogy egyébként erre minden szükségük meg is volt. Illetve az emberek azért is szerették szerintem ezeket a mintákat akkoriban nagyon, azon felül, hogy nyilván a személyekért rajongtak, akiket ugye ábrázoltak ezek a karikatúrák, mert tényleg egy új szint, egy új hangulatot hozott akkor ez a sportok világába. Tehát egy kis vicces, laza, bohókás, mégis egy rajongás valaki felé, de közben mégis egy jópofa, egy jófej dolog volt. Ráadásul a karikatúrának a stílusa ugye önmagában jellemző arra, hogy mondjuk egy nagy izmos embert, vagy egy nagyon hosszú lábú, hosszú kezű embert, egy nagy paplanszájú csávót
ezeket az elemeket ugye föl tudod nagyítani a karikatúrákban, és ezáltal igazából még karakteresebbé váltak a játékosok, és konkrétan mondom, amit az előbb is érzékeltettem, most kicsit máshogy megfogalmazva mondom el nektek, hogy igazából a Salem Sportswearnek az a mit tudom én, 8 éve ott az NBA-ben nagyon durván, nagyon erősen hozzátett ahhoz, hogy tényleg ikonokat és bálványokat faragtak ezáltal ezekből a játékosokból. Egyébként az, hogy ez a brand hogyan indult a legelején, az is egy eléggé zseniális történet, ugyanis két csávó, akik vagy testvérek, vagy unokatestvérek voltak, tehát mindenképpen egy családi bizniszről volt szó, úgy tanultak meg szitázni, tehát pólót nyomni, hogy elmentek egy 2 napos $100 szitanyomó tanfolyamra, és úgy kezdték el csinálni a Salem Sportswear-t. Előtte azt hiszem, hogy mindenféle dolgokat árultak ilyen bódékban az utcán, és napi $20-30 ki tudtak keresni abban az időben, ami egyébként nem volt rossz pénz, de egy teljesen átlagos, sőt mondhatjuk, hogy inkább szegény családból származó két srác kezdte el gyártani ezeket a pólókat. Nyilván a cég nagyon-nagyon hamar megnőtt, első lépésként csak arra szereztek licenszt például az NBA-től, hogy felhasználják ezeket a játékosokat, de ők nem árulhattak effektív pólót. Az első nagy dealjük, ami az első nagy robbanást jelentette a kis vállalkozásukban, az a Burger King-el kötött szerződés volt, ahol azt hiszem, hogy minden héten kisorsoltak 2 pólót a pólóik közül, és meg lehetett azt hiszem valami plusz kajához vásárolni, vagy valami ilyesmi lehetett a dolog. Aztán amikor elkezdtek terjedni ezek a pólók, akkor egyre nagyobb igény nyílt a kiskereskedők részéről arra, hogy árulják ezeket, és volt egy olyan sztori, amikor David Stern valamelyik nagy amerikai reptéren éppen hazaérve valahonnan az egyik ilyen souvenir shopba látott egy Larry Bird pólót. Azt hiszem konkrétan Massachusettsben, mert egyébként onnan származik a Salem Sportswear, legalábbis onnan indult, és amikor David Stern látta ezt a pólót, illetve azt, hogy milyen nagyra volt az érdeklődés, akkor fölhívta a Salem Sportswear-es srácokat, és megkérdezte, hogy hé haver, miért nincs rajta a logónk ezen a pólón? Ez hogy lehetséges, ez hogyan fordulhatott elő? Mire a Salem Sportswear srácok mondták neki, hogy hát sajnos erre nincsen jogunk. És akkor újra leültek tárgyalni egy dealt, onnantól kaptak sokkal jobb licenszt, és az NBA-nek az volt a feltétele, hogy ne csak a legnagyobb ikonok karikatúráival csináljanak pólókat, hanem minimum 3 ember per csapat volt a kitétele az NBA-nek. Ugye a kezdeti időkben kb. Erről szólt a licensz, úgyhogy a Salem nagyon hamar eljutott oda, hogy teljes csapatrosztereket, 12 embereket edzővel, meg gyúróval, meg én nem tudom mivel pakoltak pólókra. Egyébként ezek a bajnoki pólók a mai napig talán a leghíresebb pólóik, amik keringenek eBay-en, és hogyha normális állapotban megtalálod őket, akkor ilyen több $100 cserélnek gazdát, illetve a másik leghíresebb termékeik azok nyilván a startról a karikatúrás Larry Bird, Michael Jordan, ugye a legnagyobb sztárok pólói. Ami még brutálisan fokozta ennek a márkának a sikerességét, az az, hogy ezek a pólók annyira mókásak voltak, annyira jól sikerültek, egyszerűen annyira rezonáltak az emberekkel, hogy maguk a játékosok is hordták. És idővel a Salem Sportswear-nek a vezetői erre elkezdtek rájátszani, és azt nyilatkozták ezzel kapcsolatban, hogy abban az időszakban még egyik cég, meg senki nem ismerte igazából az öltözőknek az erejét. És ezzel arra utaltak, hogy ma már az Adidas, meg a Nike, meg a stb. A nagy cégek maximálisan ott vannak az öltözőben és képviseltetik magukat a felületeken, vagy akár a mezeken, bármire lehet gondolni. Szóval abban az időben az öltöző az tényleg csak az öltöző volt, ahol a játékosok fölvették a uniformot és kimentek utána játszani. Na most a Salem ezt is megváltoztatta, ugyanis minden egyes játékosnak abból a pólóból, ami ugye a csapathoz kötődött, 140 darabot adtak így az öltözőből, hogy tessék, csinálj, amit akarsz vele, és plusz a csapatoknak 1000 darabot adtak minden egyes olyan pólóból, ami ugye a csapathoz kapcsolódott. Úgyhogy ezáltal gondolhatjátok, hogy mennyire nagyon durván terjedtek ezek. Az emberek viszont látták ezeket a pólókat később a sztárokon, és még jobban akarták őket. Ahogy ezek a szponzorációk, vagy hogy mondjam, ügyes ilyen kis termékadogatások, meg termékkihelyezések elkezdtek jól működni, a Salem még inkább ráment erre, és elkezdték tervezni minden évben ugye a bajnoki pólókat. Amivel egyértelműen az volt a céljuk, hogy azok a csapatok, meg a játékosok, akik megnyerték abban az évben a bajnokságot, azok a győztes meccs utáni ünneplésen ezekben a Salem pólókban, a teljes csapatos championship karikatúrás pólókban pózoljanak, és ezt a 90-es évek legelejére sikerült is elérniük, amikről aztán persze nyilván még határozottabban több kép készült, és ezek akár a mai napig is néhány elérhető az interneten, szóval aztán tényleg teljes őrületet csinált. Az, hogy
mennyire pörgött ez a Salem Sportswear abban az időben, az érzékelteti kiválóan, és egyébként ez is egy hatalmas fegyvertény volt a márka kezében, hogy például egy Championship pólónál ugye előre kellett csomószor dolgozniuk, tehát le kellett nyomniuk több ezer darabot abból a pólóból, ami lehet, hogy a vesztes csapat pólója lett végül. Egyébként ez egy nagyon jó kérdés, hogy ezek a pólók hova kerültek, valószínűleg bedarálták őket, vagy meg sem is tették, pedig mennyire menő lenne már, hogyha kikerülne valahonnan egy ilyen deadstock adag azokból a pólókból. Na mindegy, szóval rengeteg ilyen sztori kering, hogy azokban az években oda kellett költöztetniük a gyártást azokba a városokba például, ahol ugye a döntők játszottak, így például a 90-es évek elején ugye a Chicagóban rengetegszer voltak nekik üzemelőgyáraik, hiszen ha Chicago megnyerte a bajnokságot, nekik azonnal ott kellett lenni a pólókkal, utána azonnal a kiskereskedőknek ki kellett küldeniük azt a több ezer vagy több tízezer darab pólót, hiszen amikor egy csapat megnyeri a bajnokságot, akkor a hot market az mindig 24/48 óra, tehát az első 2 napban mindenki akar abból egy szeretet, mindenki meg akarja őrizni ezt az emléket, de aztán nagyon hamar lecseng. És a Salem tudta ezt, és ebbe voltak igazából ők nagyon-nagyon jók, hogy iszonyatosan hamar reagáltak a piacra. Tehát nagyon sok művészük volt, akik folyamatosan rajzoltak, meg voltak a saját szitanyomó műhelyeik, meg voltak azok az alkalmazottaik, rengeteg alkalmazottjuk, el tudjátok képzelni nyilván, akik 7 nappal átéve dolgoztak, ha arról volt szó. Egyébként arról külön topikok is szóltak, hogy mennyire jó fejek voltak a főnökök, hogy például minden pénteken sörözés volt, tehát amikor lazulni lehetett, akkor nagyon lehetett lazulni, de amikor valami történt a sportvilágban és reagálni kellett, akkor viszont nagyon pörögtek a szitanyomó gépek. Úgyhogy konkrétan arról szól a fáma, hogy ha valami történt kedden az NBA-ben, akár egy átigazolás, vagy valami olyan emlékezetes vagy maradandó move, amire lehetett reagálni, akkor a Salem pólói már pénteken kint voltak a Foot Lockerben. Aztán ami nagyon nagy fegyvertény volt, hogy megvolt a joguk a liga bármelyik játékosának a karikatúrás ábrázolására, ezért konkrétan megtehettek bármit, lerajzolhattak bárkit a ligából, mondom akár a teljes rostert, akár csak 6 főt, 3 főt, iszonyatosan nagy szabad mozgásterük volt, és mindenük, ahogy mondtam, és ráadásul nem is az, hogy mindenük meg volt gyártás technológiailag, hanem pontosan erre játszottak, hogy azonnal reagáltak a dolgokra, és ilyen nagyon agresszívan ráugrottak mindenre. Ugye mondtam ugye az öltözős példát, mondtam a mindenféle adományozós példát, nagyon-nagyon agresszívan marketingeltek. Ez az 1000%-on pörgés, ez végül abban csúcsosodott ki, hogy amikor a Bulls megnyerte az első bajnoki címét, akkor a Salem azon a héten $10 millió keresett, ami elképesztő összegnek számított akkoriban. Ahogy azt már a videó elején mondtam, 93-ban a Fruit of the Loom megvásárolta ezt a céget, és onnantól kezdve igazából elindult egy mélyrepülés, azzal, hogy kikerült az eredeti tulajdonosok kezéből a cég, pont azt a plusz kreativitást, meg pont azt a más szemléletet vesztették el, ami gyakorlatilag az eszenciája volt ennek a cégnek és ennek a cégnek a sikerének, úgyhogy onnantól kezdve nagyon hamar lecsengett az ő ismertségük és sikerük. Na srácok, ez lett volna a 90-es évek elfeledett menő vintage márkáit bemutató videósorozatomnak az első része. Egyébként ott mögöttem az a Chicago Bulls póló, az a személyes ruhatáramból az egyetlen Salem pólóm. Sajnos nekem nincsen semmilyen ilyen karikatúrás pólóm, de majd megpróbálok beszerezni mindenképpen a jövőben. Nektek is ezt tanácsolom. Egyébként a throwusback.com-on időnként föltűnnek Salem cuccok. Ez csak ilyen közérdekű közleményként itt a videó végére itt hagynám. Írjátok meg please a véleményeteket, hogy milyen volt ez a videó, mennyire tetszett, mit gondoltak úgy alapjába véve az ötletről, hogy lesz egy ilyen sorozat, illetve ha bármilyen más meglátásatok, pozitív vagy negatív véleményetek van, itt a YouTube csatornán nyomjátok meg a feliratkozás gombot és kongassátok meg a gomb mellett található kis harangot, illetve kövessetek be Facebookon és Instagramon, ha van hozzá kedvetek. Találkozunk a következő videóban, addig is sziasztok!